Sziasztok! És ez itt a... ezt akarom nektek megmutatni, hogy most hogy kell ezt a 7 végét felrakni. Az az első lépés. Most hát igen, a letöltési link. Azt kérem szépen, majd kikeresem nektek, majd benne lesz a leírásban. Vagy hát most kikeresem nektek, vagy hát igen, kikeresem nektek. Google Chrome. Nem akarom szállítani. Azt akarom, hogy Windows 7 reme for Windows XP. És rámegyünk arra a YouTube. Megkeressük a Tinkernutost, ami itt van. Itt van a link. Itt van. Ebben a videóban van a link a fájlhoz. Szóval ez az a link hozzá. Most hát a YouTube link. Szóval neki is kezdhetünk. Per dokumentumok, ami nem nagy, hanem dokument per user per dokumentumok per downloads új mappa. Itt van, az a jellegzetes úgy hódott 7 végig. Az az első, hogy itt van ez a szeme. Ezt el kell nektek indítani, és le kell installálni, de én már leinstalláltam. Aztán már csak az kell, hogy a Styler Toolbar. Ezt először le kell installálnotok nektek, de én már leinstalláltam, és aztán ezt kell futtatni, és aztán lesz olyan valahol, hogy vagy annyi megmutatom nektek, itt lesz olyan, hogy Style, és akkor itt lesz a 7 VGRT. Erre kell rákattintanatok, és aztán kiad egy kis ablakot, hogy a style have been changed, és aztán meg kis lesz az ablak. Csak ahhoz még egy nagyon picit várni kell. A második lépés azok az ikonok. Ezt előbb le kell installálnotok, aztán pedig ezt el kell indítanotok, minden program. Nekem itt van az icon tweakeröm, mellesleg itt van. Elindítjátok, itt lesz olyan, hogy szeme editor, és aztán szeme ikon az, hogy itt lesz olyan, hogy install demo, és aztán kiválasztjátok ezt a fájlt. Aztán meg azt kell csinálni, miután installáltad, akkor rá kell menni arra, valahol lesz olyat itt, hogy change, és aztán az a Windows 7-es ilyen komputer fog megjelenni felette. Na, szóval most akkor ezt készeljük, és térhetünk is a harmadik lépésre. A harmadik lépés, kérem szépen, az Gyro Shake. Hát ezt én nem szoktam berakni, de
az olyan jellegű, hogyha elindítod, akkor itt van a híróség, és ha megrázod a kamerát, akkor ide lerakja asztalra ezeket a valamiket. Én nem tudom, mi ennek a érthetősége, de én nem is szoktam használni. Na. Következhet a GyroSnap, amit majd le kell installálnotok, ugyanúgy a többi programot, és azt kell csinálnotok, hogy installáljátok, aztán ez is kész. Én ezt szoktam használni, és hát ezt nektek inkább nem kellene leinstallálni, mert az van ebben a Through Transparency-ben benne van, amit még az előző videóban mutattam. Itt van a Taskbar Shuffle, ezt is le kell installálni. Az olyan, hogy így tudod keverni hogy hol legyenek a hol legyen a helye ezeknek az ablakoknak. Most jön a 6. lépés, amikor azt kell csinálni, amikor az lesz, hogy ezt az ikont, az arra jó, ez azért kell telepíteni, mert ez mutatni fogja, hogy mennyi hely van a hard drive-otokon, azaz a lemez meghajtótokon. Az utolsó lépésnek azt szántuk, hogy igen, azt szántuk, hogy a show desktop lesz. Ezt már rákattintasz, és kiad ilyen show desktop, és ha rámész, akkor így kimutatja az asztalt, de ha visszamész rá, akkor meg visszamutatja ezeket. Na, én ugyan ennyit akartam nektek megmutatni, ennyi a 7VGR installáló, és ezt a True Transparency-t is fel tudjátok installálni. Na. Hát,